Oké. Jól van, oké, köszönöm szépen. Köszöntöm én is a konferencia szervezőit, illetve a résztvevőket. Galgóci Ádám vagyok, gyógytornász, neurohidroterapeuta, és a neurohidroterápia alkalmazásáról szeretnék beszélni CMT betegek esetén. Azzal szeretném kezdeni, hogy rögzítsük, hogy a neurohidroterápia részterápiaként jelenik meg. Nem fogja helyettesíteni sem a tornatermi gyógytornát, sem az otthoni gyakorlásnak a jelentőségét. Először röviden a neurohidroterápiáról szeretnék beszélni általánosságban. A neurohidroterápiát dr. Schultes Judit dolgozta ki több mint 30 évvel ezelőtt. A neuroterápia, illetve a nemzetközi szakirodalom eredményei alapján, és ezzel vált Magyarországon az első hidroterápiás eljárása a korra gyermekkori intervencióban, melynek egészségügyi tudományos háttere van. A neurohidroterápia egy diagnózis-specifikus komplex terápiás célú ellátás, amely vesztibuláris szomatoszenzorus alapokon nyugszik, analitikus szemléletű, és magának a terápiás hatásnak a gyakorlati alapja az a speciális korrekciós műfogás rendszere. Rendszerben felépített, mely rendszernek az alapköve a szakorvosnak a vizsgálata, illetve javaslata. Ellátási bázisunk, ahol tiszta módszerként alkalmazzuk a neurohidroterápiát, az a 0-3 éves korosztály. Indikációs területet tekintve alapvetően a központi és perifériás idegrendszeri érintettség, illetve ami miatt ma is itt vagyunk, a ritka genetikai betegségek, illetve nagyon fontos, hogy a genetikai vagy egyéb diagnosztikai folyamatban lévő szakorvosi javaslatra terápiát igénylő betegeknek az ellátása. A neurohidroterápia két fázisból áll. Az első fázisa az a neurohidroterápia egyakkorai fázis, melyet egyéni formában, kádban végzünk, szülői kompetencia erősítő formában. 20 perc alatt nagyjából egy 20 lépéses programot építünk fel. Ez a neuroterápiával egy időben zajlik, egy ülésben zajlik. A neurohidroterápia egyet az újszülött körtől 24 hetes korig alkalmazzuk nagyjából. Ezt követően az egyéntől, a diagnózisától, természetesen státuszától függően medencében folytatódik az ellátás. Egyéni formában ugye a diagnózis és az egyén specifikusság valósul meg, csoportban pedig a korrekciós fókusz megtartásával, a bőséges eszköz használattal, a motivációs és interakció bőséges tárházára van lehetőségünk. Azoknak, akik esetleg nem találkoztak még a neurohidroterápia egyel, azoknak hoztam ízelítőül néhány képet, ahol egy-két korrekciós fogást láthatunk a kádban kivitelezve. A CMT-re rákanyarodva két klinikai egészségügyi szakmai irányelv van, amit ide tudunk vonatkoztatni. Az egyik a rizikóújszülöttekről szóló, ami azért releváns, ugye, mert a genetikai érintettség magas rizikójúnak számít, a második pedig az SMA-ról szóló, amit azért tartunk idevalónak, hiszen ahogy hallottuk is, a differenciál diagnosztika nem egyszerű, sok minden fölmerülhet menet közben. Ezek alapján a neurohidroterápia ajánlható intervenciós eljárás ezekben az esetekben. Ugye nagyon kulcskérdés, hogy mikor történik a beutalás, a szakorvosi javaslat, hiszen ugye az időablaka, amit az előbb is említettem, az egyéni neurohidroterápia egynek, a kádas résznek, ugye 20-24 hetes korig tart, ezt követően már a medencében folytatódhat tovább az ellátás, és az egyéni terápia mellett, amint lehetőség van rá, igyekszünk a csoportos ellátást is bekapcsolni. Általában heti rendszeres ellátásban dolgozunk, de azoknak, akiknek a távolság miatt ez nem megoldható, illetve a terápiás indok éppen azt követeli meg, akkor heti intenzív terápiára van lehetőség. A Gézengúz Alapítvány a terápiás tevékenységével mellett oktatási központként is működik, és a neurohidroterapeuta akkreditált képzéssel igyekszünk az országos szakemberbázist kialakítani, illetve tudásbázisként működünk, tapasztalatunkkal országszerte igyekszünk a szakembereket segíteni. A folyamatdiagnosztika hogy zajlik, a terápiás céljainkat, illetve a terápiás spektrumot azt szerint kell alakítani. Ahogy hallottuk, a differenciál diagnosztika nem egyszerű, azt követni kell a céljainkkal, majd ahogy a diagnózis konkretizálódik, akkor egyre inkább a terápiás célokat definiálni lehet. Alapítványunknak az ellátási modellje a Gézengúz modell, amely egy moduláris ellátás, tehát a tornatermi gyógytorna ellátás mellé a vizes ellátást, a neurohidroterápiát kapcsoljuk be. Erre akár térbeli kapcsolásban is lehetőség van a Budakalászi Cseppekháza központi intézetünkben, illetve akár szükség szerint időbeli összekapcsolásra is lehetőség van.
Amellett, hogy ezek a célok mindig ki legyenek jelölve, nagyon fontos kérdés, hogy milyen párhuzamos terápiákkal gondolkodva lehet ezeket a terhelési határokat akceptálva vagy dolgozni a gyerekekkel. Itt szeretném felhívni arra a kulcsfontosságú dologra a figyelmet, ami a fáradásnak a figyelembevétele, illetve a pihentetésnek a fontossága. A sok helyszínen, sok módszerrel, eredményorientáltan zajló ellátásban találkozunk a túlterhelésnek a jelenségével, ami amellett, hogy vannak természetesen fiziológiai komponensei, erősebb pszichés komponensei. Ezt egy ilyen saját tapasztalásunkkal szeretnénk hangsúlyozni, ahol a gyermeknél szerencsés esetben voltunk, ugyanis olyan compliance van, hogy mert felénk fordulni, kifejezni a szükséglét, és itt a hupli alá folyamatosan elbújva meg tudott kérni arra, hogy egy kicsit elbújhasson, és kicsit kiengesztesse a feszkót, egy sikolyt hallhattunk a hupli alól, és utána folytatódott tovább a terápia. Az egyedi fejlődésben ugye különböző fókuszaink vannak, de ezek között az egyik kulcsfontosságú a balansz-diszbalansz változása, a mozgásstratégia kivitelezése okán. Fontos, hogy a korai időktől kezdve figyeljük és észleljük a diszbalansz jelenlétét, hiszen a saját testsúly hordozása a diszbalanszban nem lehetséges, és célunk, hogy az adott genetika mellett a lehető legközelebb álló egyensúlyt megtaláljuk, ami aztán a saját testsúlyhordozáshoz el tud vezetni, és alapja lesz a segédeszköz választásnak is. Kiemelt célunk az, hogy a gerincrotációs irányú mobilizálásával foglalkozzunk. Ez olyannyira, hogy utána 3 éves kor után a Hall-Livik elemeibe is átvezetjük ezeket az elemeket. Emellett az izomfunkciók fejlesztésével foglalkozunk, izületi mozgástartomány fenntartással, a saját testsúlyhordozás támogatásával, a megfelelő segédeszközök alkalmazásában. Ugye mi a 0-3 éves korosztályban dolgozunk elsősorban, tehát itt a segédeszközválasztás már nem egyszerű, illetve számunkra az a fontos, hogy mi az, ami ezek közül majd a vízben is használható lesz. Emellett a mozgásszabadság támogatása érdekében a kontraktúra prevencióra fókuszálunk, kompenzatórikus minták megelőzésére vagy minimalizálására, kiemelt szempont a szkoliózis prevenció, illetve a mobilizálásban a végtagok kisüzzületére is fókuszálunk. Fontos kérdésnek tartjuk, hogy a mozgás megoldási stratégiáját a gyermeknek odafigyeljünk erre, hiszen a változásokat nem tudjuk a végtelenségig megelőzni, hogy beépüljenek a testképbe, ezek be fognak épülni egy idő után. Ezek alapján folyamatosan új minták alakulnak ki. Ugye kérdés, hogy a szokásoson kívül mit kezd ezzel a gyógytornász. Ugye a gyermek személyiségjegyé, hogy az életkorra előre halad, egyre inkább kidomborodnak, és meg kell néznünk, hogy mi az, amiben szükség van, mi az, amiben megerősítésre szorul ő, és ugye a mozgástervezés stratégia hogyan generál újabb gondolatkapcsolatokat, és a testképpel való ismerkedése új elemeket hoz be. Itt példának azt szeretném hozni, amit az artrogifózisos gyermekeknél figyeltek meg a napi személyi higiénia kapcsán, ahol azt nézték, hogy nem tudják ugye helyettük megoldani az adott problémát, nem tudják nekik megmondani, hogy hogyan kéne, azért mert egyszerűen nem tudjuk, hogy ők hogy tudnák ezt megoldani. Viszont abban a pillanatban, amikor hagyták megoldani a gyermeknek, akkor képes volt erre. Tehát ezeket, amik ezekből a stratégiákból ki tudnak forni, ezeket észre kell vennünk, tisztelnünk kell és fel kell használni a továbbiakban. Ugye és a vízben ezt a mozgástervezést, mozgásszervezést sikeresen tudjuk facilitálni. A következő fontos témakörünk a vertikalizáció támogatása a vízben. A szakorvossal való egyeztetés alapján kezdődhet meg a vízben történő vertikalizáció, állás-járásgyakorlás. A legkorábbi lehetőség ez. Természetesen a szakorvossal, illetve amit látunk a szükség alapján rögzíteni kell, hogy milyen ortéziseket alkalmazzunk a vízben, mekkora terhelést alkalmazhatunk, milyen kapaszkodási lehetőségeket kell megteremteni, illetve milyen támasztási felületeket kell alkalmaznunk. A vertikalizációban célunk az, hogy a szabad fejkontrollt biztosítsuk a szkoliózis alakulásának függvényében, illetve a víz által biztosított részleges tehermentesített helyzetben felkészítjük a gyermeket a saját testsúlyhordozásra, ehhez kapcsolatban a törzsizomfűző erősítés egy kulcskérdés, fogóerőt alakítunk, hogy ugye az önállóságban ez hozzájáruljon neki, illetve alsó végtag funkciókat tudunk alkalmazni. Itt az elrugaszkodást írtam példának, ahogy lehet, hogy még szárazföldön erre nem képes, de vízben erre már képes. És mindezekkel azt tudjuk elérni, hogy mintát tanul a gyermek, tapasztalatot szerez, és ami nagyon fontos, hogy motivációja van már az egészben, és mindezzel az alapokkal tud a tornateremben elkezdeni a saját testsúlyhordozásra, az állásra, a járásra esetlegesen felkészülni.
amivel ezt szeretném szemléltetni egy kicsikét, ugye itt vízszintszabályozó platformokat látunk, ezzel tudjuk beállítani azt, hogy a gyermek mennyire kerül be a vízbe, és ezzel a tehermentesítésnek a mértékét beállítani, kapaszkodási lehetőségeket tudunk teremteni, ortéziseket alkalmazunk a vízben, és mindezzel a gyermeket felkészítjük arra, hogy megtapasztalja azt, hogy először a felhajtó erővel szemben hogy tudja a saját testsúlyhordozást kivitelezni, és nagyon fontos benne, hogy valós mozgást, élményt adunk azzal, hogy ezeken a platformokon elkezdi az első lépéseit megtenni, amit aztán utána a szárazföldi, a tornatermi ellátásba át lehet ültetni. Egy fontos megtapasztalásunk az, hogy ezek a gyermekek a pihenőidőkben, a játékidőkben is az állást választják, mert élvezik egyszerűen, hogy végre képesek rá, és ott meg tudják ezt valósítani. Ugye amire csak a vízben van lehetőség, az a lebegés. A lebegés az egy szabadsági élményt ad, és olyan elmozdulásokra van lehetőség lebegés közben, a megfelelő korrekciós támogatások mellett természetesen, amire a tornateremben, a szárazföldön nincs lehetőség, és itt is az önálló szabad mozgás, illetve a testélmény megtapasztalása egy kulcskérdés. Hoztam bemutatni néhány ilyen lebegéssegítő eszközt, amivel ezt a dolgot el tudjuk érni, illetve ugye önmagában már a víz is egy különleges közeg, de különböző szenzoros eszközök alkalmazásával további megtapasztalásokat próbálunk lehetővé tenni a gyermekeknek. Az NHT a gyermekek részére ugye a klasszikus kórházi keretek közül általában ez az első kilépés tud lenni. Amellett, hogy a gyerkőcöknek a mozgásfejlődését a fejlettségi fokuknak megfelelő helyzetekből próbáljuk támogatni, amellett egy megélésünk, hogy a gyermekek ezekre a terápiákra örömmel érkeznek, és a kezdeti tartózkodásuk esetleg attól, hogy egy újabb terápiás helyzetbe kerülnek, az hamar eloszlik, és könnyen bevonhatóak a terápiába, és ami a még fontosabb, hogy hosszú távon fenntartható az együttműködésük a vízben. A pszichoszociális támogatást, illetve a gyakorlati élethez való adaptációt pedig, ahogy korábban említettem, hogy a csoporthoz is próbáljuk őket kapcsolni, egy ilyen integrált csoportos élmény keretében próbáljuk biztosítani. A víz az egy különleges, regresszív közeg, amiben az NHT biztosan tud építkezni, ugyanis a gyermekek örömmel jönnek ebbe a közegbe, a szülők ezt látják rajta, és ezek a pozitív visszacsatolás hullámok, ahogy zajlanak, akkor a szülők is egy más szülői szerepbe tudnak kerülni, és öröm nézni, ahogy tényleg örömtelen, élménydúsan játszanak a gyermekeikkel újra a vízre, és arra koncentrálnak a terápia közben. Őt pedig be szeretném mutatni, hogy Búvár Benő, az állandó kis állatkánk, aki segít a gyermekeknek, hol csak arra, hogy megölelni, hol pedig valójában akár a tolmácsunk is tud lenni, amikor például egy olyan szülővel van, akivel nem találunk olyan nyelvet, amit mind a ketten beszélünk, akkor ő tud lenni a kis vezérzetőnk a terápia folyamában. A szülőnek és a gyermeknek is egy szép megküzdési stratégiái vannak, ahogy itt a képen is látható, és fontos, hogy a vízzel találkozzon a gyermek egy élete át, hiszen ebben lesz önálló, szabad mozgás öröme, és egyben ránevelésnek is tartjuk a rendszeres mozgásra, és ez a vízben ugye, illetve a rendszeres mozgás általánosságban is egy fontos eleme lesz életének. Mi is nagyon fontosnak tartjuk az ellátók közötti kapcsolódást, szakmai tímeknek a kommunikációját. Pozitív élményünk, hogy a kórházi ellátókkal is jó a kapcsolat, és kölcsönös egyeztetés történik a kérdésekben, illetve hogy a szakorvosok fogadják az észrevételeinket a kontrollvizsgálatok során. Hát a szakmában a gyermekkult azért feltöredezett, azt kell, hogy mondjuk. Az NHT-ban egy lehetőséget látunk a gördülékeny tranzícióra. Ugye azt mondtam, hogy 0 és 3 éves kor között az NHT-t tiszta módszertként alkalmazzuk, 3 éves kor után pedig az NHT elemére igyekszünk építeni, és bekapcsolunk egyéb ellátásokat, így a dinamikus szenzoros integrációt a vízben, a kombinált dészitet, a hallívik és vízspecifikus terápiát, a Badragas-gyűrű módszert, ezekről majd Enikőtől fogunk kicsit bővebben hallani, illetve határterületként a gyógyúszás is ide tartozik.
NHT-nak szerves része a Hupla mozgás és koordináció fejlesztő eszköznek a vízben történő használata, szintén dr. Schultheis Juditnak az innovációja. Tornateremben, illetve a vízben is alkalmazva pedig a kombinált elemeket tudjuk alkalmazni a tudás elmélyítésére. És köszönöm szépen a figyelmüket, figyelmeteket.